Tehát most meg fogom mutatni, hogy meghalol hogyan tudod elérni a közösségi FTP szervereket. Először is le kell töltened egy FTP klienst, Mac-en általában a CyberDuck-ot szokták használni, mert ingyenes és jó. Ezt meg kell várni, amíg letölt. Úgyhogy most várj. Aztán, hogyha végén lejött, akkor megkeressük. Jaj, bocsi. És berakjuk a programok közé. Elindítjuk. És hozzáadunk egy új könyvjelzőt. Itt először a kapcsolat típusánál kiválasztjuk az FTP SSL-t. A neve az lehet igazából bármi. A szerver az minden esetben ftp.ktk.bme.hu, vagy ha Colin belül vagy, akkor elég lehet akár is, hogy FTP, de azért így biztosabb. És a fotókör esetében például a portszám az 21010. Hogyha nincsen saját felhasználói neved, akkor azt kell beírnod, hogy KTK. És ebben az esetben csak a publikus részéhez férsz hozzá. Ha ez megvan, akkor már tudsz is csatlakozni. A jelszó az szintén KTK, és ha minden jól megy, akkor eléred a szervert, és az ott lévő tartalmat, és letölthetsz bármit. Ha engedélyezve van, akkor pedig az upload mappába tudsz feltölteni saját magad. Tehát összességében ennyi lenne, tök gyorsan meg lehet csinálni, egyszerű. Úgyhogy hajrá, hogyha pedig nem tudjátok megcsinálni, akkor nyugodtan kérjetek segítséget bármelyik szakkolistól.